Azt mondják sokszor, hogy a motorosok milyen agresszívek, meg a motorosok nem tudnak viselkedni, meg a motorosok mindenkit kiakasztanak, és a motorosok azok renitensek. Találtam egy olyan videót, hogy én nem is tudom, hogy ezek a motorosok hogy tudtak ilyen türelmesek lenni egy ilyen szituációban. Az utcán sétálgat egy csávó, és valamiért nagyon ki van akadva, ráemeli az öklét az emberre, MT-09-esre jön egy Ducati is, annak beugat, löködi bele, üvölt az arcába, és hallod, ezek csak tűrik, és nem kenik meg az embert. Te el tudnád viselni, hogy valaki oda megy hozzád, megérkezel egy lámpánál, odagurulsz, és a random egy ilyen gyogyós, az elkezd neked üvöltözni. Hát mert minimum oda baszod a járda közepére, nem? Úgy letámasztod a motort, azt úgy átdobod ott egy ilyen hirdetési palánkon. Meg tudnátok állni? Hogy csak így hallgatod, hogy köpköd bele az arcodba a sisakon keresztül? Spórolj meg több 10 vagy 100 000 forintot a Dodorshow Klub applikációval. Prémium tagoknak olcsóbb vásárlás az üzletekben, nem csak a motoros boltokban. A Dodorshow Klub prémium tagságot ajándékba is adhatod. Egy 19.990 forint értékű kanyarvadászat társasjátékot adunk ajándékba. További részletek dodorshop.hu.